Na, hát miért kell annyit varni a doharra? Mondd meg neki, barátom, mondd meg, mi a helyzet itt. Mondd már meg erákat, a csirkéből látta. Hova iszik annyit? Mondd. Hát hova ittal annyit sütött téged, vagy mi te? A sok tajútól mindenben ténygyűlve, te gyerek! Mi van veled? Mi van veled? Mindig iszol. Nem vagy gyűlöd irányít? Össze van keverőbe. Össze van keverve. Szagolja meg arra. Mit iszol? Valami rombosni? Az ipar. Hát se van rá, jár fel, Milás. Ott tornászik. Jó néz ki, minden látod, jó néz ki. Jobban néz, mint egy csirke. A csirkét jobban néz ki. Mondd már valamit, a gyerek, annyi évet jártam be a torna csirkébe. Azt mondja, elkezdtem 14 volt. 14, most 17. Ma 80-nal kezdtem ma. Most ma 200-nal. Jó. Így van, Aranyos, tedd az autót nekünk. Nem tudok szólni. Tedd be, Aranyos. Nem volt semmi akkor. Nem volt semmi. Berti szűz. Libusatakat nem adott neki. Vedd le őt a gyereket, vedd le! Alakul a dirás, savanyú. Savanyú. Savanyú szajú. Keves fogásról, keves, jobban, keves fogásról. Parasztok, kibasztak vele. Mind ki vannak lyukasztva az egész ezéket, nem tudok maradni az irányosok kaptak. Mind ki vannak lyukasztva, kordítő mindjárt. Romok meg ezért le vannak mindig négyre. De vigyázz meg, vigyázz, lassacska, lassan! Var becskol az ajtód arra, var! Lehetsz nyugodtan, nincs széjjel! Hát lózad le. Lássa, nyugodtan, menjünk főnökünk van, nem hogy lehetsz széjjel. Nyugodtan! Hogy ületel bele, az ezt a papírot sincsen? Hogy ületel bele? Megvan. Megvan, akkor jó! Mert ezek szerint más világ lesz itten. Változások a mobilokkal itt. Aranyos! A mobilok, hol voltak a mobilok, hogy nem nem tudod megalakítani mobil, a mobilok. Az nem is kell mi. És ez anyót, hogy nem adod? Hát adott neki. Gyere rám, gyere! Üsd le engem! Odatok a láda! Mire? A szemetet megúrjuk! Szemetet megúrjuk! Maradú. Nem lehet rakni, nem adik ide a pénzt. De mire kell a pénz? Igen, mert a családnak kell a pénz. Magának van. Jó, volna valami aranyeső ma. Ennyi éveken keresztül, jó volna csak pénz. Ott kell oda, aranyos. Octavio azt vett magát, akkor nincs pénz. Jó volna, érted, Anna, jó volna.